Üdvözöllek a NetTanár csatornán! A mai epizódban egy igazán különleges témát járunk körül. Vajon emlékezik-e maga a téridő? Létezik olyan, hogy az univerzum lenyomatokat őriz a múltjából? Ha kíváncsi vagy, maradj velem! A véleményedre is számítok a hozzászólások között. Mi az a gravitációs memória hatás? A téridő tényleg képes emlékezni? Képzeld el, hogy egy papírlapot meghajtasz. Amikor visszanyitod, a gyűrődés ott marad. Ez a gyűrődés annak a jele, hogy valami történt vele. Most gondolj bele, ha maga az univerzum szövete, vagyis a téridő is így működik, akkor elképzelhető, hogy bizonyos események, például két fekete lyuk összeolvadása, maradandó nyomokat hagynak benne. Ez a jelenség a gravitációs memória hatás. De mit jelent az, hogy a téridő emlékezik? A fizika nyelvén az emlékezet azt jelenti, hogy egy rendszer állapota végleg megváltozik valami hatására. A hold kráterei például emlékeztetnek a becsapódásokra. Egy fémrút, ha túlságosan meghúzzák, maradandóan megnyúlik, és sosem lesz újra olyan, mint korábban. Azt mondjuk, nyoma maradt az eseménynek. A téridő az általános relativitás elmélet szerint olyan, mint egy rugalmas szövet, hajlik, görbül, hullámzik. Amikor hatalmas tömegek, például fekete lyukak mozognak vagy összeolvadnak, olyan hullámokat keltenek, amelyek végig szaladnak ezen a szöveten. Ezeket nevezzük gravitációs hullámoknak. Már sikerült is érzékelni őket, például a LIGO és a Virgo nevű detektorokkal. Ami viszont ennél is izgalmasabb, a téridő nem mindig tér vissza az eredeti alakjához. Vannak hullámok, amelyek után a szövet enyhén megmaradott állapotban marad. Ez a maradandó deformáció a gravitációs memória hatás lényege. Olyasmi, mintha egy szökőár nem csak megrezegtetné a tengert, hanem át is alakítaná a partvonalat, és az ott is maradna. Ez a jelenség nem elméleti játék. Ha az Einstein-féle egyenleteket pontosan alkalmazzuk, a gravitációs memória hatás elkerülhetetlen. A számítások és a számítógépes szimulációk is mind azt mutatják, ezek a lenyomatok tényleg léteznek. Képzelj el egy gyűrűbe rendezett csillagcsoportot, amelyet keresztülmetsz egy gravitációs hullám. A csillagok ide-oda mozdulnak, majd a hullám elhal, de a gyűrű már nem lesz tökéletes kör. Egy apró torzulás marad. Ez az emlék. Ez az, amit a téridő őriz. A kérdés már nem az, hogy ezek a hatások léteznek-e. A kérdés az, hogy képesek leszünk-e valaha érzékelni őket, és megérteni, mit üzennek a múltról. Ebbe a rejtélyes világba merülünk most bele. Miért különleges a gravitációs memória hatás? És miben tér el azoktól a hullámoktól, amelyeket már ismerünk? A gravitációs hullámokat ma már nem csak elméleti konstrukcióként kezeljük, valóban sikerült megfigyelni őket. A detektorok, mint a LIGO és a Virgo képesek felfogni azt a parányi távolságváltozást, amit például két fekete lyuk összeolvadása okoz. Ezek az események olyanok, mintha egy hatalmas kalapáccsal ütnénk meg az univerzum hájfáját, és a téridőn rezdüléseit mi itt a Földön is érzékelhetjük. De ez csak a történet egyik fele. Az eddig érzékelt gravitációs hullámok hasonlóan működnek, mint a tó felszínén végighaladó fodrozódások. Megemelik, majd visszasüllyesztik a felszínt. Egy csónak ilyenkor csak lebeg, hullámzik, de a hullám elvonulása után minden visszarendeződik. Ezek az úgynevezett rugalmas hullámok, ideiglenes változás, amely nem hagy hátra maradandó alakváltozást. A gravitációs memória hatás azonban más. Ez a jelenség inkább egy szökőárhoz hasonlítható. A víz nem csak mozog, hanem el is tolódik. A hajó nem csupán billeg, hanem elsodródik, és végül máshol köt ki. Ugyanez történik a téridő szövetében. Nem csak rezdül, hanem finoman, de négylegesen átalakul. Képzeld el, hogy egy fémlemezt meghajlítasz, majd elengeded.
Ha tökéletesen rugalmas, visszanyeri formáját. Ha viszont minimálisan is marad benne egy kis torzulás, akkor már emlékszik az erőhatásra. A gravitációs memória hatás pontosan ilyen jellegű. Nem oszcilláció, hanem tartós deformáció. Ezt nevezzük nem rugalmas komponensnek. Olyan nyom, amely nem simul el, miután a hullám elhaladt. A téridő nem csupán ideiglenesen módosul, hanem meg is pőriz valamit az eseményből. És ez a tulajdonság az, ami különlegessé teszi. A jelenlegi detektorok csak a rugalmas, ide-oda mozgó hullámokat tudják érzékelni. A maradandó változást nem tudják kimutatni, még nem. Ezért is olyan fontos, hogy megértsük. Amit eddig láttunk, az csupán a jéghegy csúcsa, mert a gravitációs memória hatás nem egyszerűen új információ, hanem új dimenzió. A téridő saját történelmének lenyomata. Egy emlék, amely nem halványul és nem törölhető ki. Ha meg tudjuk figyelni, közelebb kerülhetünk ahhoz, hogy valóban megértsük, hogyan rögzíti a világegyetem a múltját. Hogyan működnek a gravitációs hullámok, és miért olyan nehéz észlelni őket. Képzeld el, hogy az univerzum egy óriási, láthatatlan gumilepedő. Ezen a lepedőn minden tömeg, bolygók, csillagok, fekete lyukak, horpadásokat okoz. Minél nagyobb a tömeg, annál mélyebb a mélyedés. Most képzeld el, hogy ezek a tömegek mozognak vagy összeütköznek. A lepedő megrezzen, és elindulnak rajta hullámok, ez a gravitációs hullám. Einstein már több mint 100 éve megjósolta ezt, de sokáig csak elméleti lehetőségként létezett. Aztán jöttek a detektorok, a NIGO és a Virgo, amelyek elképesztő érzékenységgel képesek mérni, ha a téridő megnyúlik vagy összeszűkül, akár kisebb mértékben, mint egy atommag átmérője. Ezek a hullámok akkor keletkeznek, amikor hatalmas tömegek gyorsulnak vagy ütköznek. Például amikor két fekete lyuk spirálszerű mozgásban végül összeolvad. A keletkező hullámok végigfutnak a téridőn, és ha elérnek minket, apró rezdüléseket okoznak a detektoraimban. De van egy fontos különbség. A mostanáig megfigyelt hullámok csupán ideiglenes hatást gyakorolnak. Megemelik, majd visszaengedik a téridőt, mint amikor a tó felszínén végighalad egy hullám, és a csónak ide-oda mozog, de végül visszaáll eredeti helyzetébe. A gravitációs memória hatás viszont más. Olyan, mint egy szökőár, amely nem csak meglöki a hajót, hanem el is sodorja, és már soha nem lesz ugyanott. A téridőben ez azt jelenti, hogy nem csak átmenetileg alakul át, hanem tartósan. A hullám maradandó nyomot hagy, és hogy miért olyan nehéz ezt kimutatni? A jelenlegi detektoraink bármilyen fantasztikusak is, alapvetően földhöz rögzített szerkezetek. A karjaik fémből és betonból készültek, és ezek az anyagok természetes módon visszaállnak eredeti hosszúságukra, ha megfeszültek. Ezért, amikor a téridő minimálisan megnyúlik, a szerkezet egyszerűen visszalóg. A maradandó változást nem engedi megfigyelni. Ráadásul ezek az eszközök a gyors, rövid lefolyású eseményekre vannak hangolva, tehát olyan hullámokra, amelyek magas frekvencián érkeznek. A gravitációs memória hatás viszont lassabb, elnyújtottabb, mélyebb hangon szól, mint amikor egy templomi harang zúgása suttogásá változik, és azt már csak akkor hallod, ha minden más elcsendesül. Ezért van szükség egy új megközelítésre, egy olyan rendszerre, amely nem földön áll, hanem szabadon lebeg az űrben. És nem küzd a maradandó téridő torzulások ellen, hanem hagyja, hogy megtörténjenek. Egy ilyen eszköz képes lehet arra, hogy ne csak a téridő hullámait érzékelje, hanem a múlt lenyomatait is. És pontosan erre készült a LISA, de erről majd később. Először nézzük meg, milyen típusai is vannak ezeknek az emlékező gravitációs jelenségeknek. Milyen típusai vannak a gravitációs memória hatásnak? Tényleg maradandó nyomokat hagynak a csillagokon?
A gravitációs memória hatás nem csupán egyféleképpen jelentkezhet. Több arca van, akár egy kozmikus jelenség színház, ahol minden jelenet egy kicsit más, mégis ugyanazt az alaptémát dolgozza fel. A téridő nem felejt. Kezdjük az egyik legszemléletesebb formájával, az elmozdulásos memória hatással. Képzel el egy csillagokból álló gyűrűt, amelyet egy gravitációs hullám éppen merőlegesen ér el. A csillagok a hullám hatására ideiglenesen közelebb kerülnek egymáshoz, majd eltávolodnak. A gyűrű deformálódik. Aztán, nem lesz újra teljesen kör alakú. Egy kicsit más marad. Enyhén torzult apró nyommal az esemény után, mintha a téridő enyhén meggyűrődött volna, és úgy is maradt. Ez a fajta hatás a térbeli elrendezésekben hagy lenyomatot. Nem egyszerű rázkódásról van szó, hanem tartós átalakulásról. Van egy másik típus is, amelyet impulzus memóriának hívnak. Ebben az esetben a gravitációs hullám mozgásba hoz tárgyakat, például csillagokat, szondákat, bármilyen lebegőrendszert, és ezek az objektumok a hullám után nem állnak meg. A téridő nem csak megrántja őket, hanem gyorsítja, és ez az új sebesség megmarad. Új irány, új lendület, új pálya. Hasonlítsd ezt egy lassan suhanó csónakhoz, amelyet egy hirtelen áramlat elér. A csónak nem csak meglötyög, hanem új sebességet kap, és már sosem halad úgy, mint korábban. Nem kell hozzá motor, elég maga a téridő, hogy lendületet adjon. A harmadik típus már igazán különleges. Ezt forgási vagy szögsebesség memóriának is nevezik. Ebben az esetben a gravitációs hullám nem csak toll és húz, hanem enyhén elforgat. Az objektumok pályája finoman elcsavarodik, mintha egy láthatatlan kéz picit eltekerte volna az iránytőt. Nem sokat, de épp annyit, hogy az eredeti irány már ne legyen pontosan követhető. Ez a fajta memóriahatás már nem csak a helyzetre vagy sebességre hat, hanem az irány is megváltozik. Ez egyfajta kozmikus csukló mozdulat, amit csak akkor veszünk észre, ha épp a szögre figyelünk. És ezek nem spekulációk. A fizika törvényei, különösen az általános relativitás elmélet előrejelzik ezeknek a hatásoknak a jelenlétét. Matematikailag elkerülhetetlenek. Ha Einstein számításai helyesek, már pedig minden eddigi mérés azt mutatja, hogy rendkívül pontosak, akkor ezeknek a jelenségeknek valóban létezniük kell. Számítógépes szimulációk is megerősítik, amikor két szupermasszív fekete lyuk összeolvad, a memóriahatások nem csak jelen vannak, de jelentősek. Sőt, már a nagy ütközés előtt is kimutathatóak, és az esemény után is hosszan megmaradnak. A téridő emlékezete nem csak elméleti lehetőség, inkább egyfajta nyelv, egy üzenet, amelyet az univerzum hagyott hátra. A kérdés az, tudunk-e olvasni ezen a nyelven, és van-e elég türelmünk és érzékenységünk hozzá, hogy észrevegyük ezeket az apró, de örök jeleket. Miért nem tudjuk még érzékelni a gravitációs memória hatást? És mire lenne szükség ahhoz, hogy észrevegyük? Ha a gravitációs memória hatás valóban létezik, márpedig az elmélet és a szimulációk szerint léteznie kell, akkor joggal merül fel a kérdés, miért nem észleltük eddig? A válasz meglepően prózai. Egyszerűen nem vagyunk még elég jók hozzá. Kezdjük azzal, hogy a jelenlegi detektoraink, mint a LIGO és a Virgo, valóban lenyűgöző eszközök. Képesek érzékelni olyan parányi téridő rezdüléseket, amelyek kisebbek egy atommag méreténél. De ezek az eszközök nem szabadon lebegnek, földhöz rögzített, szénből, betonból, rögzített alapokon nyugvó berendezések, és ez problémát jelent, ha maradandó változást akarunk mérni. Ugyanis a gravitációs memóriahatás nem egy pillanatnyi elmozdulás, amit aztán visszahúz valami. Pont az a lényege, hogy a változás végleges. A téridő már nem lesz olyan, mint volt, viszont a detektor karjai, amelyek rugalmassággal reagálnak minden apró deformációra visszahúzódnak eredeti állapotukba.
így az az apró torzulás, amit keresnénk, elveszik. És ez még nem minden. A jelenlegi rendszerek magasabb frekvenciákra vannak hangolva, vagyis gyors. Éles változásokat érzékelnek, mint például a fekete lyukak végső összeolvadása közben fellépő hullámrobbanást. A memóriahatás viszont lassabb, elnyújtottabb, olyan, mint egy mély basszus hang, amit nem érzékel a telefonod hangszórója, hiába bömböl a háttérben. Ezeket a mély, alacsony frekvenciájú hatásokat másfajta eszközökkel kellene keresni. Olyan rendszerekkel, amelyek nem kapaszkodnak bele a földbe, nem harcolnak vissza, ha a téridő torzul. De van még egy akadály, az egyedi memóriahatások rendkívül gyengék. Egyetlen esemény önmagában alig hagy észlelhető nyomot. Talán, ha 1000 vagy 10 000 hasonló ütközésből készült adatot egymásra rétegeznénk, kialakulna egyfajta minta. Ez azonban óriási adatgyűjtést és statisztikai bravúrt igényelne. Létezik azonban egy új reménysugár, egy projekt, amely pontosan ezekre a problémákra jelent választ. Egy olyan mérőeszköz, amely nem a Földön működik, hanem az űrben, és nem harcol a torzulással, hanem megfigyeli azt. Ez nem más, mint a LISA küldetés, 3 űrszondából álló rendszer, amely szabadon lebeg majd a nap körüli pályán, egymástól több mint 20 millió kilométeres távolságban. Ez a rendszer nem csak érzékenyebb lesz a lassabb, mélyebb hullámokra, de képes lehet arra is, hogy különbséget tegyen a pillanatnyi és a maradandó változások között. A LISA nem csupán egy újabb detektor, hanem új érzékszerv az emberiség számára. Egy hallócsont a kozmikus emlékezet finom resztüléseihez. Ha egyszer működésbe lép, talán képesek leszünk ténylegesen megfigyelni, hogyan változik meg a téridő örökre egy-egy nagy kozmikus esemény után. És ha ez sikerül, az nem csak egy új felfedezés lesz, hanem egy teljesen újfajta kapcsolat az univerzummal. Nem csak látjuk majd, mi történik az égen, hanem érzékeljük, mire emlékszik az égbolt. Miért lehet forradalmi a LISA küldetés, és hogyan segíthet feltárni a téridő emlékeit? Ha a gravitációs memóriahatás valóban ott rejtőzik az univerzum mély szerkezetében, akkor ahhoz, hogy észrevegyük, valami egészen különlegesre van szükség. Egy újfajta hallásra, egy olyan kozmikus fülre, amely képes nem csak a hangos, hirtelen történéseket érzékelni, hanem azokat az elnyújtott, lassú, de örök nyomokat is, amelyeket a téridő magában hordoz. Ezért született meg a LISA ötlete, a lézer interferométer űrantenna rendszer. 3 az űrben lebegő szonda, amelyek több mint 22 millió kilométerre lesznek egymástól, és amelyek lézerekkel mérik az egymáshoz viszonyított távolság legparányibb változásait. A LISA lényege, hogy nem kapcsolódik a Földhöz. Nincsenek talapzatok, nincsenek betonkarok, csak szabadon lebegő testek, amelyeket semmi sem kényszerít vissza az eredeti állapotukba. Ez pedig tökéletesen alkalmassá teszi arra, hogy ne csak a pillanatnyi hullámokat érzékelje, hanem a maradandó torzulásokat is. Ráadásul a LISA alacsony frekvenciák érzékelésére lesz optimalizálva. Ez azt jelenti, hogy azokat a hosszú hullámokat is meg tudja figyelni, amelyek a gravitációs memóriahatás lényegét adják, a lassú, mély rezonanciákat, amelyeket a földi eszközök egyszerűen nem hallanak meg. A szimulációk már most bíztatóak. Egy kutatócsoport nemrégiben modellezte, hogyan zajlik le 2 szupermasszív fekete lyuk összeolvadása. Azt találták, hogy a gravitációs memóriahatás már az összeolvadás előtt megjelenik, erősödik, majd még az esemény után is hosszan fennmarad. A LISA pont ezekre a jelekre lesz érzékeny, és minden esély megvan rá, hogy ez lesz az első rendszer, amely képes ténylegesen észlelni a téridő emlékeit. De a LISA nem csak egy műszer. A LISA egy újfajta kapcsolatot képvisel az univerzummal. Egy érzékszervet, amely nem csak rögzít, hanem értelmez. Nem csupán jeleket mér, hanem emlékeket olvas.
Egy olyan rendszer, amely lehetővé teszi, hogy ne csak nézői legyünk az univerzumnak, hanem olvasói is. Mert ha a téridő valóban emlékszik, akkor mi emberek most először válhatunk olvasókká ebben a kozmikus könyvben. És ha minden jól megy, ez a könyv 2035-ben kinyílik előttünk. A 3 lebegő szonda, a lézerek, a csendes mérések mind arra várnak, hogy feltárják, mit őriz az univerzum a múltjából. Milyen nyomokat hagyott benne az ősrobbanás, a galaxisok születése, a fekete lyukak tánca. A LISA küldetés tehát nem csupán egy technológiai kihívás. Ez a mi első valódi esélyünk arra, hogy meghalljuk, mire emlékezik a világegyetem. És ezzel együtt talán azt is, hogyan alakult ki az a világ, amelyben élünk, mit tanulhatunk a gravitációs memória hatásból, és hogyan alakíthatja át az univerzumról alkotott elképzeléseinket. A gravitációs memória hatás első pillantásra talán csak egy furcsa, apró fizikai jelenségnek tűnik. Egyfajta mellékzöngének a nagy kozmikus szimfóniában. De ha kicsit mélyebbre ásunk, hamar rájövünk. Ez a halk, alig észlelhető effektus sorsdöntő lehet. Nem csak újabb bizonyítéka Einstein elméletének, hanem egy lehetséges kulcs az univerzum rejtett működéséhez. Kezdjük azzal, amit már tudunk. A gravitációs hullámok segítségével meg tudjuk becsülni az összeolvadó objektumok, például fekete lyukak tömegét, forgását, távolságát. De ezek az adatok sokszor keverednek egymással. Nehéz pontosan szétválasztani őket, mintha egyetlen fényképből próbálnánk megállapítani egy egész film cselekményét. Itt jön képbe a gravitációs memóriahatás. Ez az effektus új információt ad, egy másik nézőpontot, egy olyan változót, amely segíthet kitisztítani a képet. Ha sikerül érzékelni, segíthet pontosabban visszafejteni, mi történt egy-egy nagy kozmikus esemény során. Olyan, mint egy új szögből érkező biztonsági kamerafelvétel egy bonyolult ügyben. De a történet itt nem ér véget. A gravitációs memória hatás vizsgálata ugyanis közvetlen tesztje az általános relativitás elméletnek. Az elmélet nem csak megengedi ezt a jelenséget, követeli is. Ha a megfigyelések során nem találunk ilyen effektust, vagy ha a jellegük eltér a vártól, az azt jelenti, Einstein képleteit módosítani kell. Ez nem lenne tragédia, inkább egy óriási lehetőség, hiszen a fizika nagy kérdései között régóta ott lebeg a gondolat. A gravitáció elmélete talán nem teljes. A sötét anyag rejtélye, az univerzum gyorsuló tágulása mind olyan problémák, amelyekre a jelenlegi elmélet nem ad teljes választ. Egyes fizikusok úgy gondolják, hogy a megoldás nem új részecskékben rejlik, hanem a gravitáció pontosabb megértésében. És a gravitációs memória hatás ebben az értelemben próbatétel. Egy érzékeny teszt, amely rávilágíthat arra, hogy a téridő viselkedése valóban olyan-e, ahogy hisszük, vagy rejlik benne valami több, valami új. De van itt még valami, ami ennél is nagyobb léptékű. Ha egyszer képesek leszünk érzékelni a gravitációs memória hatásait nem csak mostani eseményeknél, hanem ősi, kozmikus folyamatok lenyomataként, akkor talán belepillanthatunk abba is, mi történt az univerzum születésekor. A gravitációs hullámok, amelyek az ősrobbanás utáni első pillanatokban keletkeztek, nem csak elhaladtak, hanem nyomot is hagytak a téridőn. Ezek a nyomok, ha valóban ott vannak, még most is érzékelhetők lehetnek a galaxisok eloszlásában. A térs szerkezetében, sőt az univerzum tágulási mintázatában is. Ez nem csupán tudomány, ez már kozmikus régészet. A gravitációs memória hatás tehát nem egy technikai részlet, nem puszta kiegészítő jelenség. Ez egy kapu, amelyen keresztül megérthetjük, hogyan rögzíti a világegyetem a saját történelmét. És ha valóban sikerül olvasnunk ezeket a lenyomatokat, akkor először válhatunk képessé arra, hogy ne csupán a jelent és a jövőt vizsgáljuk, hanem a legősibb múlt emlékeit is feltárjuk.
Emlékezet nem csak az agyban létezhet, néha ott rejlik a téridő szöveteiben is. És ha ez igaz, akkor mi, emberek most először tanulunk meg olvasni ezen a nyelven. Hordozhatja a téridő az ősrobbanás emlékét? És ha igen, hogyan olvashatjuk ki ezt a kozmikus naplót? Az univerzum több mint 13 milliárd éve létezik. Azóta galaxisok születtek és haltak meg. Fekete lyukak jöttek létre és olvadtak össze, és maga a téridő is tágult, görbült, rezgett. De vajon ez a hatalmas, látszólag ridegrendszer emlékezik? A válasz kezd egyre világosabbá válni. Igen, az univerzum valóban megőrzi a múlt nyomait. És ennek egyik legizgalmasabb formája a gravitációs memória hatás lehet. Nem csak jelenkori események emlékei ezek, hanem akár az ősrobbanás korából származó nyomok is. A kozmológusok úgy vélik, hogy közvetlenül az ősrobbanás után egy rendkívül gyors tágulási szakasz, az úgynevezett kozmikus infláció játszódott le. Ez alatt az univerzum olyan sebességgel fúvódott fel, mintha egy gombostűfej méretű tartományt pillanatok alatt egy focipályányi méretűre fújnánk. És ez a drámai esemény, ha valóban megtörtént, óriási gravitációs hullámokat indíthatott útjára. De ezek a hullámok nem csak tova haladtak, hanem nyomot is hagyhattak, maradandó deformációkat, elmozdulásokat a téridőben. Olyan apró torzulásokat, amelyek ma is ott vannak, csak nagyon mélyen elrejtve az univerzum szerkezetében. Hogyan találhatnánk meg őket? Az egyik lehetőség, hogy a galaxisok eloszlásában keressük azokat a finom mintázatokat, amelyek egy ősi gravitációs hullám emlékei lehetnek. Olyan, mintha a világegyetem térképe rejtett karcolásokat, elhajlásokat hordozna. És ha elég érzékenyen vizsgáljuk, ezek kirajzolhatják az egykori kozmikus rezdüléseket. A másik lehetőség, hogy az univerzum tágulási ütemében keressük a nyomokat. A gravitációs memória hatások ugyanis akár a világegyetem tágulásának sebességét is befolyásolhatták. Persze csak hajszányit, de épp annyira, hogy az érzékeny műszerek észrevegyék. És itt lép be a képbe a LISA. Az első olyan eszköz, amely talán tényleg képes lehet érzékelni ezeknek az ősi hullámoknak a lenyomatait. Nem csak az aktuális események után maradó nyomokat tudja majd vizsgálni, hanem több milliárd évvel ezelőtti történések emlékeit is, feltéve, ha ezek tényleg megőrződtek a téridő szerkezetében. Ez nem csak tudomány, ez már szinte időutazás. Nem a klasszikus értelemben, nem géppel, nem testben, hanem adatban, mérésben, értelmezésben. Olyan, mintha az univerzum egy naplót vezetne, és mi most tanulnánk meg elolvasni az első bejegyzéseit. És ha valóban sikerül ez az olvasás, akkor nem csak az ősrobbanásról tudunk meg többet, hanem arról is, milyen szabályok szerint jött létre a világ, amiben élünk. Mi formálta a galaxisokat, mi határozta meg az anyag eloszlását, és végső soron hogyan vált lehetővé az, hogy valaha kérdezni tudjunk erről az egészről. A téridő nem beszél, de emlékeztet. A kérdés az, hogy mi emberek képesek vagyunk-e meghallani ezeket az emlékeket, és megtanulni értelmezni azt a nyelvet, amelyen az univerzum önmagáról mesél. Mit jelent az, hogy az univerzum emlékszik? És miért fontos ez nekünk, embereknek? Képzeld el, hogy az egész világegyetem egy hatalmas, örökké alakuló könyv. Egy olyan könyv, amelyet nem papírra, hanem téridőre írtak. A betűk helyét hullámok veszik át, a mondatokat torzulások és lenyomatok formázzák. Ebben a könyvben minden fekete lyuk összeolvadása, minden szupernóva robbanás. Minden gravitációs hullám egy-egy bekezdés, és a gravitációs memória hatás maga az írásmód. Ez a gondolat nem költészet, hanem tudomány. Amikor azt mondjuk, hogy a téridő emlékszik, azt értjük alatta. A világegyetem nem csupán passzív terete az eseményeknek,
hanem meg is őrzi azok nyomát. A múlt nem múlik el nyomtalanul, csak sokszor annyira finom, annyira mélyen rejtőzik, hogy eddig képtelenek voltunk észlelni. Most viszont változik a helyzet. A Lissa, ez a lebegő millió kilométeres háromszög az űrben lehetővé teszi, hogy érzékeljük ezeket az emlékeket. Nem csak azt halljuk majd, ahogy két fekete lyuk összeolvad, hanem azt is, amit maga a téridő örökre megjegyzett róla. A hullám nem csak elhalad, hanem nyomot hagy, és mi végre elég érzékenyek vagyunk ahhoz, hogy ezeket a nyomokat észrevegyük. Ez nem csak tudományos áttörés, ez szemléletváltás. Mert ha az univerzum emlékezik, akkor az idő nem csupán múlik, hanem rétegeket épít. A téridő nem semleges, hanem aktív szereplő. És mi, emberek, akik képesek vagyunk ezeket a finom nyomokat kiolvasni, többé nem csak megfigyelők vagyunk, hanem résztvevők is. Az értelmezés képessége révén kapcsolatba lépünk a valósággal egy mélyebb szinten. Olyan szinten, amelyről korábban legfeljebb csak álmodni mertünk. És ez rólunk is mesél valamit. Azt, hogy az emberi kíváncsiság nem áll meg ott, hogy látni akar. Érteni akar. Megérteni nem csak azt, hogyan működik a világ, hanem azt is, mi marad utána. Mi az, amit a valóság önmagáról megőriz? Mert ha van emléke az univerzumnak, akkor benne rejlik annak is a lenyomata, hogy mi is részesei voltunk. Mi vagyunk azok, akik kérdeznek, akik mérnek, akik következtetnek, akik figyelnek arra, amit a világegyetem hallgatás közben mesél. A gravitációs memória hatása bizonyíték, az univerzum nem felejt. És mi épp most tanuljuk meg, hogyan kell olvasni a kozmikus emlékezet sorait. Talán nem lesznek hangos bejelentések, látványos áttörések. Talán csak egy enyhe elmozdulás, egy szelíd torzulás. És mégis, ott rejtőzik benne egy milliárd éve lezajlott esemény visszhangja. És ahogy mi meghalljuk ezeket a visszhangokat, úgy válunk lassan képessé arra, hogy ne csak a világ résztvevői legyünk, hanem emlékezői is. Nagyon köszönöm, hogy velem voltál ebben az epizódban, és együtt gondolkodhattunk azon, vajon hogyan őrzi meg az univerzum a múltját. És mit mond el ez rólunk, emberekről? Remélem, sikerült egy új nézőpontot adnom, vagy legalább elültetni egy kíváncsi gondolatcsírát, amit majd tovább viszel. Ha van véleményed, kérdésed, esetleg más megközelítésed a témához, írd meg a hozzászólások között. Őszintén örülök minden gondolatnak, ami innen tovább visz egy beszélgetést. Ez a csatorna nem monológ, inkább egy közös tanulótér. Ha támogatnád a munkám, és szeretnél egy kicsit közelebb kerülni a kulisszák mögé, nézz rá a csatorna tagság lehetőségére is. Ez segít abban, hogy még több tartalmat tudjak készíteni, és közben exkluzív anyagokkal is készülök neked. Ne felejts el feliratkozni a csatornára, és ha szeretnél értesülni az új epizódokról is, kattints a harangikonra. És ha még nem tetted, nézz szét a korábbi videók között, mert lehet, hogy épp ott találod meg a választ egy régóta motoszkáló kérdésedre. Találkozzunk a következő videóban. Addig is, maradj kíváncsi és fedezd fel a világ csodáit!